Mintha csak öreg somogyi mesemondók igazát akarná bizonygatni, olyan a táj. Úgy szólt a legenda, bevégezte a teremtő nagy munkáját, elosztotta a földet az emberek között. Csak éppen a somogyiaknak nem jutott belőle. Panaszukra aztán összeszedte, összegyúrta, ami darabka hegyvölgy, víz, síkság maradt, azt adta nekik. Így lett aztán a somogyiaknak ritka változatos világuk. Egy darabka tenger, parányi hegyek, dimbes-dombos belső Somogy, cseppnyi alföld a Dráva mellett. A megye több mint 6000 négyzetkilométer területén 244 községet, 4 várost laknak, 370 000-en élnek itt. Mezőgazdaságból, erdőmunkából, hagyományos vagy éppen a legkorszerűbb iparokból. Az egykor gazdaságilag elmaradott tájékon a másfél évtizede erősödő iparfejlesztés után az emberek több mint egyharmada gyárakban, műhelyekben dolgozik, és majdnem ugyanennyien a korszerűsödő mezőgazdaságban. Az ellátásban, államigazgatásban, szolgáltatásokban pedig szintén a keresők egyharmada talált munkára. Somogy szép példáját adja az értékek megóvásának. Őrzi gazdag történelme szellemi tárgyi emlékeit, művészek, gondolkodók becsülni méltó hagyatékát. A Balatonszentgyörgyi csillagvácsak utánzat, de a vitézi élet hétköznapjait korabeli hűséggel eleveníti meg a benne rendezett kiállítás. A Szent Jakabi apátság alapító levele tanúsítja, több mint 900 esztendeje kezdték építeni. A tanácsi kezdeményezésre indult ásatások művészettörténeti érdekességeket hoztak felszínre megyeszerte. Különös jelentősége van a somogyvári kolostor feltárásánál előkerült szobroknak, faragott köveknek. Az egykor volt falvak harmóniáját, egyszerű nyugalmát idézi a Szentgyörgyi talpasház. A Dél-Dunántúlon is ismert népi építészet somogyi jellegzetessége a mesterien illesztett gerendázat. A somogyi nép arány és formaérzékét a népművészet fönnmaradt és gondosan védett emlékei őrzik. A szennai népi barokk stílusú templom festett karzata, a falak, a mennyezet, a 17. századi népi motívumok szinte katalógus gazdagságú tárháza. Szín és formavilágán érződik a nemesi kultúra néhány eleme az egykori pingálók, faragók átköltésében. A Csurgói Gimnázium Csokonai Vitéz Mihály nevét viseli. 1796-ban épült az a kollégium, ahol egykor segédtanító volt. Így Csurgó irodalomtörténetünkben is fontos helyre került. A Csurgói Gimnázium könyvtárában megsárgult fóliákon olvasható Arany János, Deák Ferenc és Csokonai aláírása. Csokonai kedvelt pihenőhelyén a gimnázium parkjában emlékpad áll. Emlékhely lett a Niklai Berzsenyi kúria is. A 19. század sodró romantikájú költője ebben a szerény udvarházban élt. Az Emlékmúzeum nagy poétánk legszebb verseinek kéziratait és nehezen megjelentetett első köteteit is bemutatja. A nagymagányos 1836-ban halt meg. Miklai sírja fölé obeliszket emelt az emlékező Somogy. A Zalai Zichy kúria ma már múzeum. Festmények, bútorok, könyvek emlékeztetnek Zichy Mihályra, Somogy világjáró szülöttére, Franciaországtól a cári udvarig és onnan Közép-Ázsiába is elvetődő nagy festőjére. Az Emlékmúzeumban páratlan közép- és belső-ázsiai gyűjteménye látható, és néhány mozgalmas romantikájú festménye. Emlékek lettek már a Somogy legújabb kori történetének becses relikviái is. A mártír halált halt Latinka Sándor emlékét múzeum őrzi. A dunántúli földfoglaló mozgalom élére állva 19-ben zsellérekkel, nincstelenekkel alakította meg az ország első mezőgazdasági termelőszövetkezetét.
A 19-es vágyak a felszabaduláskor válhattak valóra. A felszabadítók emlékét kegyelettel őrzik a megye hősi emlékművei. Kaposvár jelentős munkásmozgalmi központja volt a Dunántúlnak, pedig egy-két ipari kisüzemében alig néhány ezren dolgozhattak. A mai 70 000 lakosú város majd 20 000 embernek ad kenyeret gyáraiban. S a városias fejlődés során szerencsésen kerülte el a modern városépítészet buktatóit. Új lakótelepei és régebbi negyedei változatos egységet alkotnak. Ennyi parkkal, ligettel talán egyetlen városunk sem dicsekedhet. Romantikus és eklektikus stílusú épületek épp úgy színesítik a város képét, mint a századvég szecesszióját vagy a múlt század nyugodt klasszicizmusát tükrözők. 1832-ben 3.300.000 téglából épült a megyeház impozáns tömbje. A mai pezsgő életű főutca hangulatába kitűnően illik a 200 éves arany-oroszlánpatika portálja, vagy a színház különös épülete. Ligetek, parkok, lombokon rezdülő fények, virágorgia. Mintha csak Ripl-Rónai József világát idéznénk. Kaposvár nagy hírű szülöttjére joggal büszke, s egy másik híres mester, Medgyessy Ferenc szobrával emlékezik meg Európa hírű festőjéről. Képei a múzeum féltett darabjai. Ripl-Rónai Kaposvárja máig kétszeresére növekedett. Csak az utolsó negyedszázadban majd 10 000 új lakással gyarapodott. Új lakótelepei a Somogy megyei építőipari vállalat munkáját dicsérik. Évek óta egyre erőteljesebben fejlődik a lakosok kényelmét szolgáló üzlet- és szolgáltatási hálózat. A Somogy áruház hatalmas eladóterében a megye minden községéből megfordulnak. További fejlődést jelent a lakosság ellátásában a nemrégiben épült Zselic szövetkezeti áruház megnyitása. A város vízellátása is jelentősen javult a Kecses víztorony megépítésével. A megyei vízművállalat kezelésében lévő termálfürdő meleg gyógyvize a mélyből tör fel. Az idegenforgalom további növelésére ad lehetőséget a város legfrissebb büszkélkedni valója, az újjáépített Dorottya szálló. Enyhültek a művelődés gondjai is. A múlt században az akkori város legnagyobb iskoláját, mint a krónika írja, azért építették, hogy oskoláiknak megfogyatkozott állapotját rendbe hozzák. A jelenkor gyarapodott számú oskolái a megye fejlődésének bázisai. Lezárult az ipartelepítés hőskorszaka, már csak emlék az évszázados szomorú gond, a munkaalkalom hiánya. Kaposvár régebbi és újonnan települt üzemeiben a gépesítettség és a termelékenység javulása hozza a jövő eredményeit. Így van ez a húskombinátban is. A gyár 1800 dolgozója közel 2 milliárd forint értékű árut küld a kereskedelembe. A műszerész szakmáknak egyáltalán nem voltak hagyományaik a megyében. A villamos berendezés és készülékművek Kaposvárra települt gyáregysége mégis igen rövid idő alatt lett híres a kifogástalan minőségű kapcsoló berendezéseiről. Ma már fél milliárd értékben adnak alkatrészeket a nagyvállalat jó részt exportra kerülő gyártmányaihoz. A pamut textilművek fonodájában évente több mint 11 000 tonna pamutfonal és cérna készül, 1300 asszony és lány nehéz munkája nyomán. A gyár termelési értéke meghaladja az 1 milliárd forintot. Új névvel ismerkedtek a vásárlók nemrégiben a Kapos géppel. A hidraulikus autódaru a Mezőgép Tröszt egykori gépállomásból nagyüzemmé serdült gyárának egyik legsikeresebb konstrukciója. Az üzem nagyrészt vállal a mezőgazdaság alkatrész ellátásából is.
Nem szorult háttérbe a nagymúltú somogyi foglalkozás, a fazekasság sem. A habán és sárközi minták tovább élnek a kaposvári kerámia üzemben. 4 kontinensre utaznak innen a korsók és tányérok. És a jövő század tradícióinak alapozója a Tabi számítástechnikai gyár. A Videotonban készülő, a szocialista országok egységes számítógép parkjába illő R10-es kompjúterekhez itt szerelik többek között a memóriaegységek legfontosabb elemét, a ferritgyűrűs adattárolókat. A miniatűr méretek, a kényes anyagok, alkatrészek a legnagyobb figyelmet, precizitást követelik a szerelésükön dolgozóktól. A lelkiismeretes, figyelmes munka, bízvást mondhatjuk, somogyi erény. A Csurgói Napsugár Ipari Szövetkezet televízió vagy háztartási gépjavítástól kezdve egészen a cipőjavításig vállalja a lakosság szolgálatát. A 25 esztendeje alapított szövetkezet emellett önálló gyártással is foglalkozik már. Ruházati cikkeik ismertek külföldön is, saját tervezésű modelljeik ötletességéről már a rögtönzött divatbemutatón is meggyőződhettünk. Somogy legifjabb városa Marcali 1977 áprilisára nyerte el rangot. Jelképe lehetne annak a fejlődésnek, melyet Losonczy Pál ünnepi beszédében így fogalmazott: Somogy szaporábban lépeget, nagy buzgalommal hozza be történelmi hátrányát. Fiatal város Nagyatád is 6 esztendős, bár igazság szerint a legrégebbiek közé is tartozhatna. Először Mátyás király adta városi privilégiumát. 1886-tól viszont faluként őrzi nevét a helységnévtár. ...1971-ben iparosodása, egyre erőteljesebb fejlesztése indokoltá tette várossá avatását. Kulturális élete is nagy iramban bontakozik. Művésztelepe az országhatáron túl is ismert, várja mindazokat a fiatal szobrászokat, akik a hagyományos somogyi anyagból, a fából készítik plastikáikat. A régi és a mai egysége Nagyatád iparára is jellemző. Az egykori szilvaíz főző például, amely már a nemzetközi piacon is ismert, 1200 dolgozót foglalkoztató konzervgyárrá fejlődött. Gyümölcs és főzelék készítményeinek nagyobb részét exportálják. Somogyi gond az is, hogy megteremjen a konzervgyártáshoz a nyersanyag. Az agrokertelep nagy gépválasztékkal, korszerű termelőeszközökkel igyekszik segíteni a szövetkezeteket, állami gazdaságokat. A gépszérűn elevenedik meg a statisztikai adat, 10 év alatt 4-szeresére nőtt a mezőgazdaságban használt gépi erő. A mezőgazdaság intenzív fejlődésének jó példáját adja a burgonya termesztéséről is híres Dél-somogyi állami gazdaság. Évről évre növekvő termésátlagai bizonyítják, hogy az ország burgonya ellátása megoldható a hazai termésből. Manapság már 250 mázsás átlaggal számolnak, az országos átlag 2-szeresével. Hagyományos somogyi ágazat az állattartás is. A kutasi állami gazdaságban gyorsan növekszik a magyar tarka tehenészet tejtermelése, a javát saját üzemükben dolgozzák fel. Messzeföldön híres a somogy-sárdi ménes. Sport- és tenyészlovat nevelnek a hazai lóállomány javítására. A harmad-negyedéves csikók hazai pályán kerülnek nehéz próbák elé, a híres somogy-sárdi lovasnapok akadályversenyein.
A Balatonboglári állami gazdaságban nyaranta sok száz fiatal segít a gyümölcsszedésben. Nekik ad kényelmes szállást ez a betonkastély. A bogláriak gyümölcsöse mintagazdaság. A korai baracktermés főként Nyugat-Európában talál vevőre. Negyedszázada foglalkoznak a gyümölcs- és szőlőtermesztés legkorszerűbb módszereinek kikísérletezésével, jó minőségű, nagy termőerejű fajták elterjesztésével. Örökös rekorderek a szőlőtermesztésben. Termésük hektáronként messze meghaladja az országos átlagot. 1000 hektárnyi szőlőjük leve évente 18 millió palackba vándorol. A bor nagyobbik része export, és egyre nőnek a követelmények, iparosodik az állami gazdaság. A szőlőfeldolgozás a préseléstől kezdve teljesen zárt rendszerű. Palackozó üzemük korszerűsödése is garancia arra, hogy megtarthassák régi vevőiket. Dél-Somogy fölött járunk. Egyre nyugodtabbak a lankák, alföldiesebb a táj. Ritka érdekességű erdők, ligetek borítják a vidéket, mint a barcsi ősborókás és az Ágnes-laki arborétum. Ezen a vidéken jóval meghaladja az országos átlagot az éves csapadékmennyiség, de a meleg, napsütötte órák száma is. A Dráva déli határfolyónk, de összekötő kapocs is. A Dráva menti napokon találkoznak a magyarországi délszláv nemzetiségi együttesek. A közúti híd megnyitása óta az ország egyik legfontosabb nemzetközi átkelőhelye lett Barcs. Ennek megfelelően változik egyre nagyobb iramban a község arca is, egyre lüktetőbb, városiasabb az élet. Növekszik Barcs névgazdasági jelentősége is. A Vörös Csillag Termelő Szövetkezet nevét országszerte ismerik. Ide települt az erdőgazdaság fafeldolgozója, amely jelentős üzemmé küzdötte fel magát. Modern berendezései a Dél-Dunántúli erdők bükjét, cserjét, fenyőjét dolgozzák fel. Automata soron készül a szalagparketta, a lakásépítés egyik kelléke. Jó részt Barcsnak dolgoznak a zselici erdők favágói is. Mégis ma több az erdő, mint negyedszázada volt. Igen sok az új telepítés. A vadban gazdag erdők és a halatadó folyók, patakok messze a történelem előtti időkben is jól tartották a kő és bronzkor emberét. A maiaknak pedig pompás üdülőhelyet kínálnak például a Töröcskei tónál, vagy a Tókai parkerdőben. A megyei erdőgazdaság készítette kilátóról gyönyörködhetnek a turisták a somogyi tájban. Az igali gyógyfürdő a reumások legújabb mekkája. Régen ismert fürdő a Csokonyavisontai, manapság már újra felfedezésére kerülhet sor. Régi somogyi mondás. Nem az erdők vannak Somogyban, hanem Somogy van az erdőben.
Az erdő és fagazdálkodás a megye fontos ágazata ma is. A parkerdők, arborétumok gondozása épp úgy beletartozik, mint a fakitermelés leggazdaságosabb és legkevesebb emberi erőfeszítést kívánó módszereinek alkalmazása. A megyei erdőgazdaság különösen az utóbbi évtizedben szerezte be a legnehezebb fizikai munkától mentesítő gépeit, szállítóeszközeit. Vajon hány üvegre való sör fér a nagykanizsai sörgyár tartálykocsijába? Kanizsán főzik, és jó részét Siófokon palackozzák a fantasztikus nyári sörigények gyors és folyamatos ellátására. És júniusban megérkeznek az első nyaralók. Mintha ettől kezdve nem lenne megállás. Az országút, a vasút ontja a Balaton vendégeit. Egy szezonban több mint 400 000 ember, csak a déli partra, Somogy északi határára. Az idegenforgalmi és kereskedelmi fejlesztések java az ország és Somogy erőforrásaiból ide jut. Úgy szokták mondani, az ország második fővárosa Siófok. 100 napos főváros. Ilyenkor az egyébként csak 20 000-es lélekszám meghaladja a 120 000-et is. Siófokon egyre másra nyílnak az ABC-k, az élelmiszer- és iparcikk üzletek. Bővülnek az eladóterek. Az ide látogató nyaralók, turisták kedvenc vásárlóhelye a Sió áruház, melynek nagyarányú bővítését tervezik. Az Áfész Balaton presszójának teraszán sűrűn váltják egymást a vendégek. A vendéglátó kombinátok mellett fontos szerepük van a kis büféknek, mint amilyen a Siófoki Termelőszövetkezet falatozója. A fő sláger persze a tópart. A hazai és külföldi vendégeket fogadó szállodák egész sora. De itt épült ki a szakszervezeti üdültetés főbázisa is. És Siófok közben éli nyári nemzetközi életét. Majd minden európai felséggel olvasható a parkolóautókon. Közel 50 ország turistáinak állnak rendelkezésére az utazási irodák. Siótúr. A Somogy megyei idegenforgalmi hivatal az egész déli part és a megye idegenforgalmi vérkeringésének motorja. A vendégsereg elhelyezéséről, de változatos, szórakoztató programokról, kirándulásokról is gondoskodik. A Siótúr üdülőtelepein is és kempingjeiben is fogadják a nyaraló vendégeket szárazon és vízen. A Balaton milliárd köbméternyi víztömege mellett az egyik legnagyobb feladat az ivóvíz ellátás és a víztisztítás. Ezt szolgálja az új regionális vízmű Balatonszéplakon. A Balatonpart legtisztább vize palackokban található, a fonyódi ásványvízzel töltött üvegekben. Töltésükre palackozó gépsor szereltek föl Fonyódon. A turisták, nyaralók, üdülő vendégek kulturált fogadásának kritikus láncszeme az ellátás és a szolgáltatás színvonala.
Ezt a feladatot látja el a megyei élelmiszer, valamint iparcikk kiskereskedelmi vállalat. A vendéglátóipar nagy erőfeszítéseket tesz. A Pannónia vendéglátóvállalat sajátos hangulatú presszói, csárdái sűrűsödnek a déli parton. Korabeli épületben hangulatos borpincét nyitott nemrégiben a Somogy megyei vendéglátóvállalat is. A híres buzsáki búcsú. A vásári látványosságnál talán még jobban csábítják az ide látogatót a helyi népi varrott kelmékbe öltözött lányok, asszonyok, akik színes, vidám viseletüket csak ezen a napon öltik fel. Sok-sok öltéssel, nagy fáradtsággal és türelemmel készül a buzsáki boszorkányos, a hárászos és a bécsies. Harsangra pereg a dob. A kaposvári kisbírók a Dorottya bál vendégeit toborozzák. Közszűrré tétetük, hogy Kaposvárában nem marad senki sem pártában. Vidámság, bohóság vár rátok, gyertek a bálokra, polgárok! Bolond király karneváli népe bevonul a város főterére. Gondosan vigyáztak a szervezők arra, hogy a nevezetes mulatság csokonai vígeposzának hangulatát idézze. Az egykori kaposvári farsangot strófákba szedett leltára alapján rekonstruálták. A farsangi felvonuláson van díszmenet, bolond király, karnevál herceg, s fergetegesen kavargó, díszes sereg. Igazán jó szórakozás a somogyiaknak és a megyehatáron túlról Somogyba látogatóknak.